sont mis à marcher. Ils ont gravé des océans, ils sont franchi des continents, poursuivant leur rêve de liberté. La la la, l'aventure parfois fut dramatique, souvent ce fut la fin des héros. Ce n'est pas facile, mais c'est magique de faire un pays tout neuf. Mesélte nekünk, hogy az indiánokat egyre nyugatabbra üzték. De a nyugat milyen volt? Arra van a nagy síkság a Mississippi és a Szikláshegység között. Hatalmas vidék az amerikai kontinens szívében. Gyertek, megmutatom. Ott is voltak fehér emberek, akik üldözték az indiánokat és háborúztak velük? Nem, gyermekeim, nem. A 18. század elején még nem jutottak el olyan messzire délen. Ott a komansok véves háborút folytattak a spanyol megszállók ellen. Keleten folytatódtak a konfliktusok és a mészárlások, egyre csak nyugatabbra üzvén a részbőrűeket. Így érkeztek oda a fekete lábúak, a Cheyennek, a Sioux és sok más törzs. Ezen a hatalmas síkságon nem volt sem fehér ember, sem ló, sem tüzelőfegyver. Papa, nagyon hosszú ez az út. Meddig menetelünk így? A folyókig, ahol biztosan lőhetünk bölényt. Vadászhatok veletek? Később, fiam. Majd, ha egy kicsit nagyobb leszel. Vigyázat! Apacs fosztogatók! Menj oda gyorsan anyához! Milyen állat van alattuk? Még soha sem láttam ilyet. A táskám, az orvosi táskám, adja vissza, hallja! Ellopták az értékes orvosi táskámat! Olyan, mint egy szarvas agancs nélkül. Az ember szolgálja, tehát kutya, egy nagyon nagy kutya. Nem láttam még ilyet. Szerintetek ehető? Miért ne? Úgy nézem, finom húsa lehet. Ez nem bölény. Biztos vagyok benne, hogy semmit nem ér. Végül is nem sokat veszítettünk a cserén. Igen, ők kevés dolgot vittek, nekünk pedig jó lesz a húsuk. Ha egyszer nekünk volnának ilyen nagy kutyáink, az sok mindent megváltoztatna. A jelzésük azt jelenti, veszély közeleg. Talán azt hiszik, hogy rájuk támadunk. Ez aztán az ötlet. Meg kell nyugtatni őket, tudatni velük, hogy barátként jöttünk. Hmm.
Minden rendben. Várnak minket, bemehetünk. Üdvözlet! Üdvözlet neked! Látod, a bőrünk színe egy. Barátok, igen, barátok vagyunk. Jaj, ez a testtartás nem a koromnak való. Ki adott nekem ilyen rossz pipát? Hogy lehet ilyen eszközökkel ünnepelni a békét? Szóval nincs dohány. Mondani kell, gyermekeim. Köszönöm. Jó pipa. Az apacsok úgy 12-en lehettek. Nagy lovakon. Azért jöttek, hogy megtámadjanak minket. Ez felbosszant? Nos, minket is. Jó, beszéljünk az üzletről. Vannak ezen a vidéken bölények? Rendben, megnézzük. A cserekereskedelem érdekel titeket? Ez nem elég, többet kell kérnünk. Én vagyok a főnök, úgyhogy hallgassatok. Nem és nem, nem vagyok kereskedő. A fejét megtartom, gyerünk, csomagoljatok vissza. Meglátod, nincs értelme sírni. Bízony, kicsikém. Nézd! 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 Nézd, milyen aranyos! És ha megfognánk őket? Megfogni? Ez jó! Megfogni, hát ez nagyon jó! Még mindig itt vagy? Miért? Mégis hol lennék? Hallgass, mert észrevesznek! Nagyon jó, fiúk! Ebből lesznek harcosaink gyönyörű fejdíszei! Megjöttek a bölények! Na végre, egy jó hír! Éjjel! Ez már nem nekem való.
Mindig tartsátok észben, nem azért vadásztok, hogy kiemelkedjetek. Mindannyian karjai vagytok egy közös testnek, amely közös érdekből cselekszik. Egyetlen főnök irányítása alatt, és ez a főnök nem más, mint én, aki pedig nem engedelmeskedik, azt megostorozzuk. Megostorozzák? Ez igaz? Hína. Ne felejtsétek! Csak annyi állatot kell leölni, amennyire szükségünk van, egyen se többet, és ha lehet, kímeket! Nagyobb darab járna nekünk! Jaj, de fáj! Jaj, vizet! Látjátok, gyerekek, a bölény az életünk. Abból lesz az ennivalónk, a ruháink, a fegyvereink, a szerszámaink. A gyomrából edényt készítünk, a bőréből lesznek a pajzsaink és dobjaink. Szinte mindent ő ad. Már csak lennének nagy kutyáink, lovaink is. Gyertek, gyerekek, mutatok valami nagyon érdekeset. Ez azokból a sasokból van, amiket fogtatok. Egy napon, ha harcosokká váltok, ti is hordhatjátok ezeket a tollakat. Ha egy vagy több sérülést szereztek, ha megöltetek egy ellenséget, vagy ami még jobb, ha meg is skalpoltátok. De már nagyok vagyunk, és mégsem engednek minket harcolni. Igen, és még csak nem is vadászhatunk. Pedig tudjuk, hogyan kell. Türelem, gyerekek, türelem! Először próbákat kell kiállni, böjtölni, izzadni, megtisztítani a testeteket és a szellemeteket, hogy elindulhassatok a hatalmas erő és olyan szellemek keresésére, akik majd veletek lesznek. Ez azonban a szívetekkel kell látnotok, és nem a szemetekkel.
A világ hatalmai, egek és csillagok, a föld anya, minden folyók és minden fák hatalmasai. Hallgassátok ezeket a fiatalokat, akik szent beavatottságot kérnek. Ők a mi jövőnk. Fogadjátok el fiainkat a törzsünk dicsőségére. Nos, meséljetek, volt látomásotok? Igen, volt. Egy hatalmas nagy bölény kedvesen nézett rám. Ez jó jel, egy napon még nagy vadász leszel. Engem egy nagy sas vet a szárnyai alá. Te pedig főnök leszel, fiam? Én meg egy kígyót, egy hatalmas kígyót láttam. A képességeid nem a hűséges harcban fognak megnyilvánulni. És te mit láttál? Én is egy olyan nagy, ő nem, egy sokkal kisebb kígyót, egy picike kígyót. Ilyen picike volt. És ez nem minden, volt egy sas is, igen, ilyen apróska kis sas. Egy tollas kígyó. Emlékeztet valamire? Gyertek ma este a sátramba, odaadom nektek a gyógytalizmánt. Ime mindenkinek a talizmánja, a gyógyítókövek és gyógynövények és a tollak, amiket kiosztunk az érdemek szerint. És mondd csak, mester, mi van az orvosi táskádban? Nos, fiam, én sámán vagyok, nagyfőnök, meg harcos és csillaggyós is. Így azután sok mindenre van szükségem, hogy gyógyítsak, jósoljak és beszélgessek a szellemekkel. De ti már férfiak vagytok. Menjetek táncolni a többi harcossal. Sejtettem, de mennyire sejtettem, hogy a nagy kutyák egyszer visszajönnek. Kereskedjünk? Cserélgessünk? Miért ne? Gyertek! Nem, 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 nem kell a hamis ékszeretek. Nagy kutyákat akarok, vagy ahogy ti hívjátok, lovakat. Viszlát! Viszlát! Gyerünk, gyerünk! Jó, jó napot, kedves virágszál! Van már barátod? Nem, még nincsen. De miért kérded? Mert elragadónak talállak. Te vagy a legszebb az összes lány közül. Nagyon-nagyon szeretném, hogyha hozzám jönnél feleségül. Vannak nagy kutyáid, vagyis lovaid? Hát sajnálom, még nincsenek. De neked vennék. Három nagy kutyánk vagy, ahogy most mondják, lovunk van. Ez jó, de közeledik a vadászati időszak, és hogy vándorolni tudjunk, ahhoz több kell. Azt hallottam, hogy Ponkász faluban rengeteg a ló. Nos, fiatal fiainknak remek próbatétel lenne, ha megkeresnék ezeket az állatokat, és elhoznák a törzsünknek. Jó.
Ti fiatalok, elmentek bölényre vadászni. Fiam, te jó lovas vagy. De a bölények hatalmas és kiszámíthatatlan állatok, így hát... Jól figyeld meg őket, mielőtt támadsz. Ha a kiválasztott egyenesen fut előtted, közel mehetsz hozzá, hogy belelőd a nyiladat. Ha azonban megfordítja a fejét és rád néz, a szeme sarkából óvakodj. Gyorsan felöklelheti a lovadat, te pedig a levegőbe repülsz. Igen, ott egy hatalmas csorda. Lovak, vadlovak, nem kételkedtem. Tudtam, hogy egy napon a hatalmas erő rengeteget küld nekünk. Bátorság, fiatalok, bátorság! El kell fogni a lovakat. Sokat, nagyon sokat. Egy csomó lovat akarok. Fogadj szót, barátom. Segíts hazavinnem sok állatot a törzsünk javára. Felajánlom neked a legszebb sastollat és a legpuhább nyerget. Nincs már több gazdag legelő, így ritka a bölény. Vannak viszont lovaink, és könnyebben tudunk vándorolni. Induljunk el, mielőtt még rosszra fordul az idő. Szervusztok, üdvözlünk titeket! Nektek aztán jó sápadt az arcotok, netán betegek vagytok. Kereskedni? Igen, miért ne? Lovak, a fegyverek, a pálinka és a baktériumok, amit a fehér emberek hoztak, alaposan felkavarták a nagy síkság indiánjainak életét. És a fehér úthenger nem sokára elűzte őket földjeikről, messzire, egyre csak messzebbre. Did you fall?